Természetesen azt hiszem a jelenlévők mind tudják, hogy mi az én foglalkozásom, és bizony a lelkésznek ott a helye, ahol a gyülekezet van, akár november 4-én is, még akkor is, hogyha ez a nap az én személyes életemben, testvéreim életében, vagy ha mondhatom a sznagovi gyerekek életében, van egészen különös, súlyos nap. Én legelébb nem is szólok, hanem a 130. Zsoltárt szeretném megidézni, nem a zsoltártónusok szerint, hanem Martin Luther dallamával, úgy, ahogy azt mi gyakorta énekeljük. Hűséges, miből kiáltunk, hozzád irgalmas Isten. Ó, hallgass meg, kérünk, ne hagyd elveszni bűneinkben. Ha te mind a számba veszed, amit vétettünk ellened, ki állhat meg előtted? Hogyha balra néznek, látják félárbócon a magyar nemzeti lobogót. Ez az, ami megerősíti Fruzsina Imre szavát, a szimbólumokban egyek vagyunk. Valószínűleg a szimbólum a végtelenbe extrapolált vágya, álma az embernek. A Lukasz zászló épp úgy, mint a parlament eme keleti homlokzatán látható 3 lobogó. Mécs Imre barátom megidézte Göncz Árpádot, egy dátumot elfelejtett, vagy talán szánt szándékkal elfojtott magában, amely azonban ehhez a térhez, Göncz Árpádhoz és hozzánk kapcsolódik, amelyről mi itt, a Mécses Hűlt-helyén nem felejtkezhetünk el. 1992. október 23-án a félfasiszta csőcselék itt fütyülte ki Göncz Árpádot. Ennyien vagyunk, akik erről nem hajlandók elfelejtkezni, és nem hajlandók azt gondolni, hogy rendben van a szimbólum, ha a történelem nincs rendben. Nem lehet addig rendben a történelem, ameddig a jelenünk nincs rendben. Aki a jelent teszi rendbe, az képes rendbe tenni a történelmet. Borocs Péter mondhat, amit akar, annak a napnak a szégyene elevenen ráég az ő lelkére, mindarra, ami az ő élete, ha van benne valami abból, amit ez a Zsoltár, ez a Martin Luther parafrázis magába rejt, ameddig ideje van, ameddig nem kell megállni az örökkévaló színe előtt, tegye jóvá annak a napnak immár csak őt érintő szégyenét. Én azonban még messzebb megyek, nem 92. októberig, hanem vissza Dávidig. Néhány sort hagy idézzek. Egy ídal ez, annak egy Zsoltár, így is mondhatom, annak néhány versét. És mondta Dávid, ídal ez, hogy megtanulják Júda fiai, mely be van írva a Jessár könyvébe. Izrael, a te ékességed elesett, halmaidon miként hullottak el a hősök. Meg ne mondjátok Gádban, ne hirdessétek Askelon utcáin, hogy ne örvendjenek a filiszteusok leányai, és ne újjongjanak a körülmetéletlenek leányai. Gilboa hegyei
se harmad, se eső tireátok ne szálljon, és mezőtök ne teremjen semmi áldozatra valót, mert ott hányatott el az erős vitézek pajzsa, Saulnak pajzsa, mintha meg nem kenettetett volna olajjal. Ó, hogy elhullottak a hősök a harcban, Jónatán halmaidon esett el. Sajnállak, testvérem Jónatán, kedves volál nekem nagyon, hozzám való szeretet egy csodálatra méltó volt az asszonyok szerelménél. Ó, hogy elhullottak a hősök, és elvesztek a hadiszerszámon. Egy mondat mindehez, hogy értsék. Azok, akik elestek 23-ától november 4-ig és még tovább, akiket az utcán gyilkoltak meg, akiket a törvényesség látszatával hamis és gyalázatos módon perbefogtak, Óbersovszky Gyulától Mécs Imréig, azok, akik túlélték a rettenetet, soha nem fognak elfelejtkezni erről, amit Dávid énekelt. Szinte már csak Imre van, mintha neki mondanám, mondom, mindnyájuknak, maroknyi emlékező pesti magyarok. Saul meg akarta öletni Dávidot. És Dávid, mert túlélte, mert át kellett vennie mindazt, ami Saul öröksége és kötelessége lett volna, méltón, mert Saul elesett, megsiratta, és mindig újra és újra megemlékezett róla, hiszen tudta, Izrael felkent vezetője volt. És most vissza megint Imrének egy szavához, a kazamatához, a föld alatt lévő múzeumhoz, emlékhelyhez, mert hogy ebben nem értünk teljesen egyet. A történelem azé, aki éli. Az a történelem, ami az övé, és amit újra és újra elmond, én több mint 40 éve kiszabadulása óta hallgatom újra, és hálát adok az örökkévalónak, hogy hallgathatom, és a többieket, akik voltak, kötelességük nekünk mindezt elmondani. De a történelmet mindig az írja, aki túlél. Dávidok ritkán születnek, és mindnyájan tudjuk, hogy 56, ahogy éppen Göncz Árpád fogalmazta, annyiféle, ahányan túlélték, és ahányan róla szólanak. És talán nincs is ezzel semmi baj, ha Óbersovszky Gyula másképp látta ezt, mint Gáli József, és megint másképp Mécs Imre. A baj akkor van, ha bárki hatalomban a másik emlékezetét nem emlékezetté, vagy emlékezettelenné akarná tenni. Éppen ezért ma, amikor a egykori jugoszláv követség falán édesöccsém kérésére Koszorút helyeztünk el újra és újra, ahol mi ezelőtt 59 évvel kvázi menedékjogot kaptunk, egy öreg 56-os Boros Géza megemlékezett arról, hogy nem emlékszik a konfirmációi igéjére, amelyet 1945-ben egy már régen halott lelkész mondott neki. Én azon nyomba ott a szerb követség előtt megkerestem, és megértettem azt, hogy ha valamit mondanom kell azoknak, akik ma itt vannak, hát ezt kell mondanom búcsúzóul a 60. évforduló, és kinek annyi évforduló előtt, amennyit megélhet. Ez a mondat a Lukács evangéliumában maradt fönn. A 9. fejezet vége. Mondá Jézus valakinek, kövess engem, az pedig mondta, Uram, engedd meg nekem,
hogy előbb elmenjek és eltemessem az én atyámat. Mondta pedig neki Jézus, hadd temessék el a halottak az ő halottaikat, te pedig elmenvén hirdesd az Isten országát. Mondta pedig más is, követlek téged, Uram, de előbb engedd meg nekem, hogy búcsút vegyek azoktól, akik az én házamban vannak. És mondta nekik Jézus, valaki az eke szarvára veti kezét és hátra tekint, nem alkalmas az Isten országára. Azt hiszem, hogy megértették, hogy ennek a súlyos héber mondatnak magyarul milyen elválasztó, milyen kategorikus jellege van. Hadd emlékezzek édesapámra, akit talán jó páran ismertek, aki több mint 29 éve halott, és akiről én épp úgy nem vagyok hajlandó elfelejtkezni, mint ahogy Imre sem hajlandó bármilyen alkalommal visszatartani magát a lelkére, szívére tóluló emlékek elől, és szól újra és újra. Apám nagyon kevés beszédű ember volt, mint hogyha túlélve 3 rendszert és 3 börtönperiódust már csak az érdekelte volna, hogy mi következik, mi van még hátra a távoli jövőben. Mert hogy ez így van, ahogy ő látta, és ahogy Jézus kimondta. Ha valaki komolyan veszi az életet, azt, ami neki adatott, akkor nem néz hátra. A halottainkat hordozzuk, és emlékezünk újra és újra, ki akár valakinek a sírján, valami emlékhelyen, mécses gyújtva, vagy kavicsot elhelyezve, vagy újra és újra a lelkében, vagy ha másképp nem megy, hát fölnéz az égre, a csillagok közé, és pontosan tudja, hogy nincs egyedül, de az, aki élni akar, a másikkal együtt, aki az eke szarvára tette a kezét, az előre néz, és azzal foglalkozik, azzal a történelemmel, hogy az előző gondolatot befejezzem, amelyet neki kell elmondani. Imrétől hallottuk, vegye mindenki komolyan a saját maga 56-os történetét, és mondja, és adja át azoknak, akiknek át kell adnia, gyermekeinek és unokáinak nemzedékről nemzedékre, hiszen az a történelem a mi történetünk, amit mi megéltünk, és amit el tudunk mondani. A halottaink pedig pihenjenek békességben. Megtették azt, ami az ő kötelességük volt. Legyen áldott az emlékezetük, felekezetre, származásra, vallásra és bármire való tekintet nélkül. Ők azok az emberek, akik nem éltek hiába, azok az emberek, akiknek mi az életünket köszönhetjük. Vegyük őket komolyan, vessük kezünket az eke szarvára, és ne a halottainkra csüggesszük tekintetünket, hanem az előttünk lévő munkára, arra, ami a holnap, ami az élet, ami a következő nemzedék, hogy a jövő magyarságának is élete legyen, hogy ne csak azok írják a történelmet, akik eltüntették térről az örök mécsest, a lángját ugyan ki nem oldhatták, hanem azok is, akiknek nincsen szükségük semmiféle külső jelre, mert a forradalom 56 lángja a szívükben él. Ahogy június 16-án megint csak, aki tudja, ezt a csángó népdalt énekelje el velünk, úgy kezdődik: a fényes nap immár elnyugodott. A fényes nap immár elnyugodott, a föld színe sötétben maradott, nappali fény éjjelre változott, fáradtaknak nyugodalmat hozott. Minden ember megy nyugodalomra, az Istentől öröm
rendelt álomra, de én, Uram, úgy megyek ágyamba, mintha mennék gyászos koporsomba. Tessénk számot, hát édes Istenem, hogy lelkemet ne kelljen féltenem, hogy lehessen bátrabban szólanom, midőn meg kell előtted állanom. Színed előtt minden nap elesem, de van nekem elállat közösen. Ha megtartasz holnapi napodra, nem fordítom azt megbántásodra. Isten veletek!